tisztelettel köszöntök mindenkit a Bold Truth About Hungary újabb epizódján. Kocsis Máté a vendégem, a beszélgető partnerem. Tegeződni fogunk ismerettségünkre való tekintettel, és hadd mondjam a nézőknek, hallgatóknak, hogy természetesen egy olyan formátumot próbálunk választani, amelyben az aktuális hetek óta, hónapok óta velünk lévő és az előttünk lévő időszakban várhatóan velünk lévő témák kapcsán egy picit a háttérről, illetve annak a mélységéről és a valóságról próbálunk beszélni. Ennek a beszélgetésnek mindig az a lényege, legyen az a hazai közönség vagy a külföldi, hogy amit magunkról tartunk egyébként, tehát mindig azt mondjuk, amit gondolunk, és azt is gondoljuk, amit mondunk, az hogyan van megalapozva, miért néz ki úgy, ahogy. Nem szaporítva a szót, az első kérdésem az tulajdonképpen arra vonatkozna, hogy mint frakcióvezető egy komoly politikai felelősség és munka van rajta, hiszen a frakció munkájának az összefogása, a parlamentben folyó munkának a koordinálása, a beindított törvényjavaslatok, azoknak a tartalma, a kifutása talán soha nem volt annyira aktuális egyébként, vagy annyira fontos munka, mint most, hiszen az előttünk álló időszak meghatározó témái, illetve a mögöttünk hagyott törvénymódosítások, illetve javaslatok zöme, az a frakciótól érkezett, ennek az okairól is jó lenne majd, hogyha egy kicsit beszélnénk, hogy miért innen jöttek most ezek, mint sem a kormányzat irányából. De kezdjük már talán onnan, hogy 15. éve kormányzunk, 4 sikeres alkotmányozó többséget adó választással a hátunk mögött, és valami így van a levegőben, mint hogyha egy picit dolgok megváltoztak volna, de te úgy érzed-e, vagy azt gondolod-e, hogy a dolgok megváltoztak mondjuk a 2010-11-es időszakhoz képest, amikor a média törvény, az új alaptörvény, sarkalatos törvények kapcsán kaptuk az ívet, ahogy szokták mondani, vagy csak a csomagolás, a mértéke és a jellege változott meg mindennek, amivel szembesülünk? Köszöntöm én is a kedves hallgatókat, és köszönöm neked a meghívást. Még mielőtt a kérdésedre válaszolnék, ha indokolatlanul megemeli az én személyemet is, és a frakció munkáját is, ha úgy van, vagy úgy lenne, hogy mondod, hogy talán sose volt ekkora jelentőség a frakciónak nagy jelentősége volt, még 2010-11-ben is éppen az említett kérdések kapcsán. Különösen azért is, mert mégiscsak azért az emberek elsősorban a parlamenti képviselőket választanak, ők alakítják meg a parlamentet, a legfőbb népképviseleti szervet, és aztán ez választ kormányt magának. És éppen ezért én nem csak szolgálati kötelességből, de jó meggyőződésem szerint is úgy gondolom, hogy mégiscsak a parlamentnek kell annak lennie, amelyik a jogalkotási folyamatokat irányítja. Nyilván a kormányt megillető hatáskörök mellett, de csak azt akartam ezzel mondani, hogy mindig fontos szerepe volt az országgyűlés többségi frakciójának. Ha megengeded, majd erre mondok valamit, csak valami válaszolj a kérdésre. No, de a kérdésed érdemi része ugye, hogy változott-e valami akár 2010-11-hez képest? Hát nyilván két élő kérdés, részben igen, részben nem. Részben hát 15 év. Ami alatt sokan azt mondják, hogy amiatt fölnőtt egy generáció, én azt is mondom, hogy amiatt fölnőtt egy politikai generáció, és ez nem csak a magyar jobboldalon, a magyar baloldalon is igaz. És tulajdonképpen ma már nem Szekeres Imrék, Juhász Ferencek, Kis Péterek, Horn Gyulák, nem Kovács Lászlók vannak, hanem van egy új generáció, Szabó Tímeákból, Tordai Bencékből, Momentumosokból, Magyar Péterből, tehát a volt SZDSZ-es családok gyermekei felnőttek. És ebből következik a válaszom másik része is, hogy lényegben meg nem változott semmi. Tehát azon, hogy nagyon sok minden változott, a lényeg nem változott. Van a magyar politikai palettának egy nemzeti, manapság inkább mellé szoktuk említeni, egy nemzeti szuverenista oldala, és van egy liberális, internacionalista oldala a magyar politikának. Az, hogy most a nevek megváltoztak 15 év alatt, ez a lényegen nem változtatott. A kérdésem részben erre, tehát a belpolitikai vonatkozásaira, ha tetszik, a hazai vonatkozásaira irányult, a másik része viszont értelemszerűen arra, milyen nemzetközi közegben kell dolgoznunk, hogyan néz ki az a setup, ahogy mondják, tehát az a körítés, az a keret, amelyben dolgoznunk kell, amiben nyilván nagyon sok minden változott meg 2010-hez képest, mégis én is azt gondolom, hogy sok minden nem. De egy picit, hogy miért gondolom, hogy most a parlamentnek, az országgyűlésnek, ezen belül a Fidesz és a KDNP frakcióinak külön szerepe van. A miniszterelnök ki nem mondott,
kimondjuk, csak nem gyakran beszélünk róla, célkitűzése volt 2010 óta, hogy helyreállítsa a politika autonómiáját. Pontosabban azt a képességét, hogy a politika maga döntsön azokról a dolgokról, amikről dönteni kell, és ne hagyja magát befolyásolni olyanok által, vagy olyan szervezetek, olyan média által, mint például a média, NGO-k és mások, akik felelősség nélkül, megválasztás nélkül egyébként, de mégis akár meghatározó befolyással bírhatnak dolgok menetére, lásd Nyugat-Európa. De a közbeszédre mindenképpen. A közbeszédre mindenképpen, de és éppen azért, mert például Németországban vagy Franciaországban a közbeszéd alapvetően a politikát is meghatározza, éppen ezért magára a politika csinálásra is. És ezért gondolom, hogy nekem legalábbis azt tűnik, hogy a 15 év elteltével is, még 2010-11 mértékéhez vagy mércéhez mérten is a napjaink, az elmúlt hetek, hónapok, az előttünk álló választás tétjével kapcsolatban ez a felelősség, vagy ez a fontosság inkább növekedett, mint csökkent. Beszéljünk azokról a témákról. 3 témát akartam érinteni a mai napon, de nem lesz újdonság senki számára. Talán mindenképpen a jelentőségére azért érdemes a frakció, illetve a frakcióvezetés szempontjából beszélni, hiszen az, hogy a magyar politikai álláspontot, a szuverenista politikai felfogásunkat, az előbb említett politikai célkitűzés megvalósítását miként és milyen formában támadják, ennek számtalan és legváltozatosabb formáját láttuk az elmúlt 15 évben. Most mégis nagyjából 2-3 olyan témára hegyesedik ki az előttünk álló időszaknak a politikája, amelyekben te is érintett vagy, részben frakcióvezetőként, részben bizottsági tagként, illetve témák vívőjeként. És ez a 3 téma ugye, az egyrészt ugye az EU és a transatlanti szervezetek nyomásgyakorlása Magyarországra, a Ukrajna Európai Uniós csatlakozása és a háború kapcsán, ami egy teljesen új minőség és egy új elem, és azon erről majd egy kicsit mélységében kell beszélni, ez a titkosszolgálatok, illetve a korábban vagy máskor nem annyira látható szervezetek tevékenységének a napvilágra kerülése és nyilvános és látható politikai célra való felhasználása, illetve hát ezzel párhuzamosan annak a munkának a folytatása, amelyek a külföldről finanszírozott politikai felelősséggel nem bíró szervezetekkel kapcsolatos újabb intézkedéseket jelenti. Onnan indítanám, hogy az egy nagyon érdekes dolog, bár erről megint csak keveset írnak és beszélnek, akár Nyugat-Európában is, hogy a háború kirobbanásának pillanatától Ukrajna egy nagyon érdekes, nagyon aktív, de inkább azt mondanám, hogy nagyon nem proaktív, hanem kimondottan agresszív kommunikációs stílust, illetve politikát vett föl. Mit értek ez alatt? Értelemszerűen a megtámadott félnek joga, sőt kötelessége az őt ért sérelmeket felemlegetni és elmondani. Zárójelben jegyezzük meg, hogy mi azért ennek a megtámadásnak, a háború kirobbanásának a körülményeit is azért az korábbi évekből fakadóan egy kicsit azért máshogy látjuk, mint mondjuk Nyugat-Európában próbálják velünk elhitetni. És ez a proaktivitás, ez az agresszív kommunikációs stílus, ez nyilván nem magától van. Tehát nem csak egy szabadon választott, hanem talán egy ilyen rájuk erőltetett stílusról beszélünk. Nyilván nem lehetne, vagy nem tudnák ezt csinálni, hanem éreznék, vagy gondolnák maguk mögött a nyugat azon támogatását, amely ténylegesen, tevőlegesen, meg nyilván láthatatlanul ott van mögöttük. Mit gondolsz erről? Sok kérdést tettél fel most egyszerre. Hosszút, hogy mitől ilyen bátrak az Európai Uniós tagságot illetően, illetve mitől ilyen óriási a vehemencia, hogy ez lehetséges és megvalósítható annak fényében, amit pontosan tudok, hogy nem az, mert ilyen gyorsan, ilyen formában, ilyen mennyiségű problémával a háta mögött egy országot nem lehet behozni az Európai Unió. Talán nem feszíti szét ennek a műsornak a kereteit, hogyha kicsit mögé nézünk, mert van egy sokak által ismert mondandónk, álláspontunk ukrán csatlakozás ügyben, de érdemes a dolgok mögé is benézni. Vannak olyan dolgok, amikről kevesebbet beszélünk, de szintén megmagyarázza azt, amit most kérdezel. Ugye azt szoktuk mondani, hogy az ukrán csatlakozást a mi politikai közösségünk ellenzi, és erre hozunk mindig érveket. Kohéziós pénzek ástruktúrálása, bukjuk a lóvét magyarul, tehát azok az országok, amelyek részesülnek még a kohéziós támogatásokból, azok ezt elfelejthetik. Az agrártámogatásokat elveszítik a magyar gazdák, legalábbis a nagy részét biztosan. Génmódosított élelmiszer-alapanyagok termények behozatala, közbiztonsági kockázat, közegészségügyi
kérdések, stb. Ezeket mindenki tudja. Na, kiellenzi Ukrajnát, de nézzünk a kérdésed miatt egy kicsit a dolgok meg. Ugye felteheti magának az ember a kérdést, hogy vajon a nyugat-európai döntéshozó elit az mind hülyékből áll, hogy ők ezt nem látják, vagy ez igenis egy átgondolt dolog? Vagy ezek ennyire nem értik a világ folyását, meg a mindennapi problémákat? És az én válaszom erre az, hogy dehogy is nem, jobban értik, mint bárki. Viszont mások a szempontjaik. Tehát ez az ukrán gyorsított csatlakozás, ez az Európai Unió vezetésének a részéről, meg a liberális mainstream részéről, ez nem egy elhibázott döntés, ez a saját jól felfogott érdekük szerinti létező legjobb döntés. Ugyanis. Ugye kevesen tudják, hogy például maradjunk az mezőgazdasági területén. Nagyon sokan mondják okkal, hogy az ukránok csatlakozásával az unió agrártámogatásainak jelentős része Ukrajnába vándorolna, hiszen egy mezőgazdasági túlsúlyú országról beszélünk. Azt már viszont kevesebben tudják, hogy 10 Ukrajnában működő agrárvállalkozásból 9 az nem ukrán, hanem vagy amerikai, vagy nyugat-európai, német, francia, belga tulajdon. Ebből következően, amikor az Európai Uniós agrártámogatásokról beszélünk, akkor lényegében az Ukrajnán keresztül, de az Nyugat-Európába vándorolna, hiszen az Ukrajnában működő agrárvállalkozások 90%-a, mint mondtam, nem ukrán. Van még egy ilyen szempont, amiről ritkábban esik szó, de szerintem szintén a nyugati liberális elit politikai, nem pénzügyi ezúttal, hanem politikai érdekeit szolgálja. Az pedig az, hogy az ukrán csatlakozást következtében körülbelül 70-75 ukrán EP képviselő foglalná el a helyét az Európai Parlamentben. Ez nagyjából az Európai Parlament mostani számának a 10%-a. Ami egy nagyon nagy szám. Tehát frakciók körülnének egyébként, nagy frakciók körül, ha ekkorák lehetnének, igen. Meg fog jelenni 20 vagy 75-80 ukrán EP képviselő, olyan EP képviselők, akik egyébként nyilván a jelenlegi brüsszeli elitnek, a liberális elitnek lesznek hálásak, hogy egyáltalán ott lehetnek. És nem gondolom, hogy például az Orbán Viktor neve által fémjelzett patriótákhoz csatlakoznának, segítendő egyébként a Nemzetek Európájának újraélesztését. Tehát van benne egy hidegvérű és nagyon józan politikai és egy ugyanilyen minősítésű pénzügyi előnyszámítás, és tulajdonképpen az általános háborúpártiságuk, az eszetlen konfliktus kereső, kritika nélküli orosz ellenes álláspontjuk mellé találtak racionális, vérfagyasztó pénzügyi és politikai érveket is, és ezért nyomják szerintem. Tehát viszi őket a lendület a korábbi háborúpárti állásponton, amit egyébként a korábbi amerikai adminisztráció kényekedve szerint csináltak, meg kedvére csináltak. Most bár megváltozott az amerikai adminisztráció Trumpék győzelmével, de mégiscsak azért a korábbi demokrata, korábbi baloldali amerikai vezetésnek a lábnyomai még látszanak, sőt az emberei jelen pillanatban is szügyigázolnak a brüsszeli döntéshozatalban, és akkor ideértve egyébként a Soros által fizetett NGO-kat is, amiknek a tevékenysége még Brüsszelben is közismert, és nem kell ahhoz, mondjuk úgy, hogy sértett magyar félnek lenni, hogy az ember ezt észrevegye, tehát számos nyugat-európai írás szól arról, hogy milyen mélységig vannak ezek az NGO-k által is említett NGO-k bent a döntéshozásban. Tehát summa summarum, van ebben mindenféle megfontolás, egyik sem a hülyeségből fakad, mindegyik mögött hatalmi és pénzügyi megfontolások vannak, és vagyunk ezzel szemben mi, akik azt mondjuk, hogy ezt mind értjük, az embereknek ezt megpróbáljuk elmagyarázni, hogy ez az egyik kínálat, a másikat viszont mi nyújtjuk, az pedig az, hogy először is tisztázni kellene olyan apróságokat a gyorsított csatlakozás előtt, hogy mekkora most Ukrajna. Tehát mit tekintünk Ukrajnának? Az orosz agresszió előtti ukrán vagy Ukrajnának a területét tekintjük csatlakozandónak, vagy csatlakoztatandónak, vagy az aktuális frontvonalakat, lesz egy ilyen mozgóhatára az Európai Uniónak, vagy tekintünk egy várható Ukrajnát, de azt meg kihatározza meg. Hányan laknak ma Ukrajnában? Ugye még maga az ukrán állam sem képes arra, hogy a körülbelüli becslésein túl megmondja azt, hogy hány ukrán van ma Ukrajnában. Azt tudjuk, láttuk és tapasztaltuk Európa szerte,
hogy nagyon sok ukrán elhagyta a hazáját. Jellemzően egyébként a munkaképes korúak. Tehát azok, akiknek a vállukon kellene vinniük az ukrán gazdaságot, na azok nincsenek otthon. Millió szám hagyták el a hazájukat. Azt is tudjuk, hogy rengetegen meghaltak ebben az értelmetlen öldöklésben. Mindezzel együtt még mindig áll a kérdés, hogy hány ukrán állampolgár felvételéről döntünk. Nem tudjuk, hogy hány ukrán van, nem tudjuk, hogy mit tekintünk irányadó számnak, akkor például az előbb említett kérdést, hogy hány EP képviselőt adhat majd Ukrajna az Európai Parlamentbe, ezt sem tudjuk megválaszolni. Tehát vannak az általános politikai és gazdasági megfontolásaink vagy ellenérveinken túl józan paraszti ésszel feltehető hétköznapi kérdések is. Mit veszünk föl most egyébként az Európai Unióban? Mekkora, hányan lakják, mire képes, hogy néz ki? Nem volt választás Ukrajnában, most már hosszú évek óta halasztják a választásokat. Jelen pillanatban tudom, hogy rendkívül galambának tűnik a dolog, de mégiscsak föl kell tenni majd egyszer valakinek a csatlakozási tárgyalások során azt a kérdést, hogy egyébként legitim módon megválasztott vezetőként ki képviseli most Ukrajnát. Mert Zelenszkijnek a létét mindenki tudomásul veszi, és ő most Ukrajna elnöke. Na de hát egyszer majd kell kiírni egy választást. A kérdés az, hogy ezt az ukrán csatlakozás előtt írják még ki, hogy egy megválasztott, egy nép által felhatalmazott demokratikus ukrán vezetés tárgyaljon már a csatlakozásról, vagy ezt akkor még vigye végig a jelenlegi elnök, aki ugyan elnöknek elnök, jogi értelemben elnök, de politikai értelemben hiányzik mögüle a nép felhatalmazása, ami szerintem probléma. Egy demokráciát hirdető nemzetközi szervezetben, mint az Európai Unió, szerintem ez egy igen komoly hiányosság lesz, hogyha például anélkül lesz csatlakozás, hogy nincs ott egy választás. Szóval van egy csomó olyan szempont, amit ugye ritkábban mondunk, de mégiscsak érdemes átgondolni, hogy jó van ez így. Utaltunk már az elmúlt 15 évben néhány kérdés kapcsán arra, hogy a megfejtés vajon az-e, hogy ostopák, buták, vagy nem tudják felmérni, amivel szembenéznek, vagy egyszerre olyanok, amilyenek, és mindegyik esetben legyen az mondjuk a migráció kérdése, a Covid kapcsán felvetődő, vagy éppen a szankciók, a gazdaságpolitika kapcsán felvetődő kérdések, mindig arra jutunk, hogy pontosan tudják, hogy mit csinálnak. Ez egy teljesen más algoritmus, egy más logika mentén teszik, amit tesznek. De hogy jelenik meg ebben a játékban, és ez a súlyát, a jellegét, a tét nagyságát jelenti, hogy olyan területek jelennek meg szinte pőrén a nyilvánosság előtt, vagy dugják ki a fejüket, vagy engedik kidugni a fejüket a napvilágra. Gondolok itt a látványos vagy demonstratív letartóztatásokra, ügynökvádra, titkosszolgálati tevékenységekre. Nem csak a józanész mondatja, szerintem, ha valaki te ezt jobban tudod, ez az a terület, különösen tekintettel a katonai titkosszolgálatok területére, amit mindenki érinthetetlennek, vagy legalábbis tiszteletben tartandónak tartotta korábbiakban. És most valami megváltozott az elmúlt hetekben. Nem mi változtattuk meg, az is teljesen nyilvánvaló. Mi történik itt? Mi az, amiről itt beszélni lehet? A tét nagyságáról van szó, vagy egyszerűen az eszközök fogytak el, vagy már kell bevetni újakat, vagy ez csak természetes folyamánya mindennek? Nem, igen, szerintem természetes folyamánya, igen. Hogyha ezekből a válaszokból lehet választani, akkor igen, szerintem természetes folyamánya. Valójában az történik, hogy Kijev nem nézi jó szemmel azt, hogy a magyar kormány a magyar emberek véleményére támaszkodva akar csak dönteni az ő csatlakozásukról. Tehát nem azt mondja a magyar kormány, hogy lényegtelen mit gondol a nép, menjen a nép ahova akar, hanem azt mondja, hogy kérdezzük meg őket, és majd ha az ő álláspontjuk felülkerekedik, akkor mi azt fogjuk képviselni. Most ez Kijevben nem tetszik. Egyébként Brüsszelben sem, az egy másik kérdés, Kijevben nem tetszik. Most az ukránoknak, én nem tudom, hogy az ukrán népnek milyen a vágyási foka az Európai Unió soraiba, valószínűleg inkább tagok lennének, mint nem. De ebben a tárgyban sem hallottam még hiteles forrást vagy írást, hogy maguk az ukránok mit gondolnak a saját csatlakozásukról. Nem az elnökük, meg az elitjük, meg az a politikai haszoneső társaság, amelyik egyébként a katonai támogatásokat is szétlopta, hanem a nép maga. De most ezt tegyük is zárójelbe. Tulajdonképpen az ukránok két dolgot akarnak szerintem most megcsinálni. Az egyik az, hogy elbizonytalanítsák a magyar embereket a döntésükben, vagy a döntésük helyességében, hogyha esetleg elleneznék az ukrán csatok. Ehhez egyébként itthon rendelkezésükre állnak dezinformációs felülete.
Én ma reggel olvastam például a 444-en egy cikket, ahol éppen azt írja a 444, ez a színtiszta, makulátlan ukrán dezinformációs kampány, amit a 444 ma reggel csinál. Leírják, hogy teljes érdektelenségbe fulladt a Vox 2025 szavazás, ami azt jelenti, hogy most, hogy itt beszélgetünk, 1.200.000 ember már visszaküldte. Fizikai értelemben, tehát a nyomtatott lapot. A nyomtatott lapot visszaküldte 1.200.000 ember, de ez szerintük teljes érdektelenség. Ezzel egyébként sóválják, hogy az egész ez nem komolyan vehető, és más se töltse ki, és más se menjen el szavazni. Itt jegyzem meg, hogy amikor Magyar Péterék azt hazudták, hogy 1.100.000 ember aláírta az ő kérdőívüket, akkor az természetesen fantasztikus siker volt. Hozzáteszem, az 1.100.000 sem volt igaz, mert arról pontos információink vannak a Tisza párt vezetői köreiből, hogy összesen alig 300.000 ember töltötte ki írásban a Magyar Péterék kérdőívét, ebből csináltak ők 1.100.000. Na most az a 444 egy fantasztikus siker volt. Az 1.200.000 az pedig teljes kudarc. Szóval érted? Tehát valójában ezek azok az ukránok érdekében bevetett propaganda eszközök, amelyek az ukránok célját segítik. Először is, hogy ne a magyarok dönthessenek, és lehetőleg úgy döntsenek, ahogy az ukránoknak jó, és ne úgy, ahogy a magyaroknak jó. A másik, amit Ukrajna láthatóan kényszeresen be akar bizonyítani, hogy Magyarország tulajdonképpen nem békepárti, hanem háborúpárti. Ezen dolgoznak. Magyar Péterék is ezen dolgoznak, ez lett gyanús. Tehát ha jól értem a titkosszolgálati játszmák hátterét, akkor ez lett gyanús. Az ukránok is azon mesterkednek, hogy pont olyan magyar kémvádakkal elfogott személyeket mutogassanak a sajtóban, akik következtében aztán, vagy akikre hivatkozva pontosabban, el lehet majd mondani, hogy lám, hát itt a Magyarország be akar vonulni a, nem tudom, Kárpátaljára tankokkal. Miközben mindenki tudja, aki a határnak ezen oldalán érzi, ez egy baromság, és hogy mondjam, nem, hogy ennek csak az ellenkezője szokott felmerülni. De ez a kormány nem tegnap lett békehívő, hanem a háború kitörésének pillanatában, 2022. február 24-én hangzott el először, hogy talán nem az ördöklést kéne választani, hanem a békét, és nem csak azért, mert a honfitársaink élnek a határon túl, hanem azért is, mert a magyar gazdaság és az európai gazdaság meg fogja sínyleni, és ez így is történt. Tehát az energiaárakon keresztül, az infláción keresztül brutálisan megsínlette mindenki. Most, ami még nyilvánvaló az ukrán mozgásokból, hogy a szavazásunk hiteltelenítése és Magyarország betolása egy olyan pozícióba, amelyben az a vád ér minket, hogy mi tulajdonképpen katonai agresszióra készülnénk, ez nekik a nemzetközi térben igazolást adna. És szerintem az ukrán titkosszolgálati játszmáknak, megfontolásoknak ez biztosan a hátterében áll. Az a szomorú, hogy ehhez egyébként találtak itthon a honfitársunkat, ha lehet így róla beszélni, akit erre föl lehet használni ugye a tiszásokat. Mert ezzel még nem kell csodálkozni, mert 1918-ban, 19-ben is találtak mindig arra embert, hogy elárulják a saját hadáját. Elmérdezel, hogy egy folyamatosan voltak önként jelentkezők, vagy nyilvános hülyék, hogy... Erre mindig lesz ebben az országban ember, aki külföldi pénzért szívesen szolgálja más országok érdekeit, erre mindig lesz ember. Csak azok, ami politikai. Mégis egy érdekes új minőség azért az, hogy hiszen azzal, hogy a 2010 óta a baloldal hivatalos politikája, az mindennek a tagadása, amit csinálunk. Ez szerintem kijelenti. Meg többször is mondtuk egyébként, hogy tulajdonképpen bármit csináltunk 2010 óta. Persze, és nem volt jó. És ez így nem volt jó, és az ellenkezőjét mondták, bármi is legyen az egyébként. Ugye még a kettős állampolgárságtól kezdve a rezsicsökkentés, családtárgyalatások, minden rossz. Ezzel ezt mondták. Minőségileg új ez a dolog, vagy egyszerűen csak a dolgok fejlődése okán jutottunk oda, hogy ebben most ezek a külpolitikai szempontok, illetve a külpolitikai aktív titkosszolgálati szerepvállalás megjelenik. Lehet ezt csinálni mondjuk a nyugat-európaiak jóváhagyása nélkül? Biztosan nem. Biztosan nem, ha az ő jóváhagyásuk nélkül menne, akkor legalább egyikőjük szóvá tenni azt, hogy hogyan van mégis, hogy egy NATO tagállam, egy NATO szövetséges állam, Magyarország, ukrán titkosszolgálati támadás alatt áll. Felhasználva egyébként a katonai nemzetbiztonsági, vagy a katonai szolgálatokat is, tehát nem csak a polgárit, hanem a katonait is.
ezt egy NATO szövetséges államvédelmében meg kéne kérdezni valakinek. Hát ott bújik ki a szög a zsákból, hogy senki nem teszi szóvá, hogy kedves ukránok, mi segítünk, mi vagyunk a nagy nyugat-európaiak, és brüsszeliek, mi segítünk, küldünk nektek majd fegyvert, meg küldünk nektek majd sisakot, meg minden bubánatot, amit szeretnétek, de azért azt ne csináljátok, hogy egy NATO szövetséges Európai Uniós tagállamban titkosszolgálati eszközökkel kémkedtek és léptek föl, tehát az nem. Tehát ennyi nyilvánvalóan történne. Ebből látszik, hogy a kérdésedről adok. Ennek a vörös vonalak sincsenek meghúzott. Nem, nincsenek. Gyakorlatilag mindegy. Tehát olyan eltökélt a brüsszeli vezetés, én úgy látom az ukrán csatlakozás kapcsán, meg ezzel a háborús retorikájukkal annyira hajtatatlanok, hogy lényegében nem számít már, hogy ki a szövetséges, és ki az ellenség, és ki az, aki semleges. Mert mi a NATO-ban tagok, és az Európai Unióban is tagok vagyunk. Mi vagyunk a szövetségesek, emlékeztetném őket. Mi vagyunk a szövetségeseik, a társaik, a partnereik. Mi nem csicskának mentünk se a NATO-ba, se az Unióban, hanem teljes jogú tagként. Más kérdés, hogy fontos kérdésekben más véleményen vagyunk, mint sokak, de valójában ettől még mi szövetséges ország vagyunk. Míg van Ukrajna, amelyik nem tag, nem szövetséges ország, kétségtelenül egy megtámadott ország, de nem mi támadtuk meg őket, nem az európaiak támadták meg őket, és ha jól látom, eltérnek az iránytűk, hogy merre van az előre, kik a barátok és kik a semlegesek, vagy kik az ellenségek. Félig meddig meg is válaszoltuk egyébként a következő kérdésemet, ami arra vonatkozik, hogy most akkor ezért van az a felkeményedés, ami a szuverenitásvédelmi törvény, illetve törvénycsomag kapcsán megkezdődött. Muszáj. Szokták rólunk mondani, hogy nyomásra keményedünk. Ez a nyomás, és erre utaltam az elején, a beszélgetés elején. Én azt gondolom, hogy ez a nyomás soha nem volt ilyen téttelbíró, vagy ilyen kemény. Mert nyilván a magyar alaptörvényről, vagy korábban a média törvényről, sarkalatos törvényről, ma már úgy emlékszünk, hogy mindehhez képest, mind a tétjét, a jellegét, körülményeit tekintve, hát pakucsorrán pamut volt ahhoz képest, amilyen téttel most szembenézünk. Egy ma reggeli jelentésben olvasom, Berlinből nagykövetség küldi, hétvégén egy kommentárban már Németországban is megjelenik az igény, hogy azok az NGO-k, akik nyilvánvalóan az elmúlt 15-20 évben a német belpolitikát letigyen az bevándorláspolitika, saját jövőjükről alkotott ellenbírni propaganda alapvetően nem csak, hogy befolyásolták, hanem meghatározták, hogy ezek nem tartoznak semmiféle felelőssége senkinek, és ideje lenne, hogy ott is legyen valamilyen szabályozás. Tehát miközben vagy mielőtt a hallgató, vagy bárki, aki ezzel a törvénnyel kapcsolatban azt a kérdést teszi, hogy mi szükség van erre, csak jelezzük finoman, hogy Nyugat-Európában, most Amerikáról, az Atlanti-óceán túlpartjáról már nem is beszélve, ez az elemi igény, amiről itt már beszéltünk, hogy a politika autonómiáját, hogy a felelősségét bírók, tehát akiket törvényesen felhatalmaztak arra, hogy döntéseket hoznak, azok tudják megteremteni annak a körülményeit, hogy amikor döntéseket kell hozni, akkor ne nyomás alatt, ne más pénz által befolyásoltan, más országok ki tudja kinek a szervezetei által befolyásolva hozzanak döntéseket, vagy ilyen törvények legyenek az országban, hanem olyanok, amit mi akarunk magunk csinálni. Bocsánat, hadd reagáljak egy mondatot, muszáj. Most beszéltünk az előbb róla. 2 percet. Itt hever a lábunk előtt egy ukrán kémügy. Az ukrán kémügy nem arról szól, hogy van egy kém, és van 2 állam, amelyik ezen vitatkozik, vagy 2 kém és 2 ügy. Az ukrán kémügy az messze túlnyúlik azokon az embereken, akik most a Tisza párt vezetőivel kapcsolatban állnak, vagy álltak. Az ukrán kémügy egy befolyásolási kísérlet egy része. Egy Ukrajnából jövő dezinformációs kísérlet. Hát nem igaz, hogy nem látták sokan az interneten azokat a ukránok által generált felvételeket, amelyek azt mutatták, hogy éjjel magyar tankok vonulnak. És ők úgy mutatták be, mintha a magyar tankok ezek a határ felé, Ukrajna felé, az Áhony felé mennének, és éppen betörni készülnének Kárpátaljára. 3 évvel ezelőtt készült felvételek voltak, nem Záhonynál, hanem Hajmáskéren készültek, és nem bevonulás, hanem gyakorlatozás közben, vagy múlt héten, vagy egy hónappal ezelőtt a Ludovika Fesztiválra a éjjel Budapest utcáin vitték át ugye a harci járműveket bemutatni a gyerekeknek. Most ezek dezinformációs kampányok. A nemzetközi megítélésünket rontja, Magyarországot támadja, és lényegében a magyar emberek akaratának megkérdőjelezése áll a hátterében. Hát ebben a helyzetben mondani azt, hogy nem jó egy átláthatósági törvény, nem joga egy országnak és a lakóinak tudni azt, hogy mely szervezetet, mely médiumot
honnan és kik pénzelnek. Félreértés van, tehát akik ugye sértve érzik most magukat, vagy támadva, hiszen meg kell mutatniuk, hogy honnan kapják a pénzüket, azok mindig nyugatra mutogatnak. De elnézést kérek, azért a befolyásolási kísérletek egy ilyen középméretű és földrajzi, geopolitikai szempontból érzékeny helyen lévő ország, mint a miénk, nem csak nyugatról állhat befolyásolási kísérletek alatt, hanem keletről is, Ukrajnából is, hova tovább, Oroszországból is, és hova tovább Kínából is. Tehát nem csak Amerikából, Brüsszelből, Belgiumból, Németországból lehet befolyásolási tevékenységet végezni, hanem Kijevből, Moszkvából, meg Pekingből is. Szavaiból azt veszem ki, hogy tulajdonképpen egész Európában minden tagállamnak szüksége lenne, hogy végre ezt meg. Soknak van is. Soknak van is. Hát van is. Hát meg kell nézni a franciák szabályozását. Hát olyan, de nem is tudom, mit szólnának hozzá a magyar közvélemény formálói, hogyha mondjuk csak azt mondtuk volna, hogy semmi más nem csinálunk, csak átmásoljuk a franciák saját szuverenitásvédelmi szabályai. Uniós tagállam. Ott nem fel sem merül, hogy ott jogállamisági problémákat feszegetnének emiatt. Olyan brutálisan kemény szuverenitásvédelmi szabályok vannak a franciáknak, mi néztük azt a példát. De egyébként maga a nagy Egyesült Államok, hogy más nem mondja. Hát fel sem merül, hogy ott valaki csak úgy sutyiba, külföldről csinál egy országos televíziót, az majd lesz valami. Hát magára valamit is adó ország, igényesen ugyan, de jogilag védi magát más, főleg nagyhatalmak betolakodási szándékaitól. Ebben semmi érthetetlen nincs. Azok nyüszögnek most, akiknek nyilvánvalóan a fáj, hogy eddig a félárnyékban vagy ilyen sötét ürgelyukakban tudták végezni a tevékenységüket, nem kellett soha elszámolni, nem kellett a magyar adófizetők előtt bemutatni, hogy kitől van a pénzük, és azért azt a költői kérdés muszáj itt a válaszom végén föltenni, hogy maradjunk hajmáskérnél. Ha egy hajmáskéren illetékes önkormányzati képviselőnek vagyonnyilatkozatot kell tennie, akkor mondjuk a sok százezres vagy milliós nézettségű Magyarországon működő külföldről finanszírozott médiafelületek vezetőinek miért nem kell? Melyikőjük van nagyobb hatással a magyar belpolitikára, a közbeszédre, a társasági témák kialakítására? A hajmáskéri önkormányzati képviselőnknek, akit nem akarok ugyan lebecsülni, de hogyha rá vonatkozik egy szigorú szabály, akkor az ugyan miért nem vonatkozik egy magyar médiavállalkozás vezetőjére, míg a hajmáskéri embert nem külföldről fizetik, hanem a helyi település lakói fizetik, addig az emezeket meg külföldről fizetik. Miért nem kell ugyanúgy bemutatniuk, hogy miük honnan van? Kevesen emlékeznek már arra, nekem ott az iroda falán, illetve a képek között azért ott van, amik 2010-11-ben műveltek a médiatörvény kapcsán. Akkor is hígszűnt a médiaszabadság. A hitelességét mindannak, hogy mekkora fenyegetés jelent egy ilyen lépés a médiaszabadságra vagy a szólásszabadságra, az pontosan annyi, mint 2010-11 fordulóján volt, ahol persze 82-szer temették el. Amiatt akkor ez az már legalább szénszámításom szerint 17-18 alkalommal már megszűnt a médiaszabadság mióta. De a demokrácia is sokszor, hála Istennek, az akkor mindig egy napra visszatér, amikor Karácsony Gergely megnyeri a főpolgármester választást. Akkor azon a napon az a demokrácia diadala, de egyébként minden nap diktatúra van. Zárásként. Mit látsz az előttünk álló hetekre, hónapokra ebből fakadóan? Értelemszerűen a tavaszi ülésszak végeztével vagy végére ezekből a most még javaslatokból törvények lesznek, vagy már vannak. Ezeknek elkészülnek majd a végrehajtási rendeleté, elkezdődik az alkalmazása. Mi fakad ebből? Hát szerintem brutális cirkusz lesz nyugaton. Most ugye abban a stádiumban vagyunk, csak a hallgatók számára mondom, hogy a parlament vitatkozik a törvényről, tehát még nem fogadták el. Nagyon sok helyen olvasom, hogy elfogadtak egy olyan törvényt, nem, még nem fogadtuk el. Jönnek be hozzá a módosító indítványok, ezeket át kell nézni, meg kell fontolni, meg kell vitatni, csak végén majd június közepén ezeket elfogadjuk. Valamelyiket igen, valamelyiket nem, és kialakul egy végleges törvényszöveg. Amikor az kialakul, akkor utána lesz szerintem egy brutális nagy európai nyomás rajtunk. A brüsszeli liberális elit azt fogja mondani, hogy nem akarja kiteregetni a lapjait, és azonnal ezt töröljük el. Mert valójában a dolog pofon egyszerű, tehát ki büszkélkedne szívesen azzal, hogy másik országból egy médiumot, vagy médiafelületet, vagy egy NGO-t, civil szervezetet finanszíroz, és mennyiért. Akkor felmerül majd a kérdés, hogy az kinek a pénze, amit ad,
magánpénz, közpénz, európai adófizetők pénzéből finanszíroznak egyébként ma is liberális ideológia terjesztést Magyarországon. Transparency, Amnesty, TASZ, Néhány tucat ember. Telex, 444. Én tudnám sem, mert Hát persze. dolgozik azon, hogy Politikai provokátorokat, tüntetésszervezőket, mindent. Tehát politikát finanszírozzák, ezek nem kutyamentő egyesületek, meg idős úriemberek, bridge klubjai, ezek a civil szervezetek. Június végén lesz Európai Uniós csúcs. Addigra le fog zárulni a NOS 2025. Ha jól veszem ki a szavaidból, a tétje nem pusztán Ukrajna erőltetett uniós felvételével kapcsolatban van ennek a választásnak, vagy ennek a szavazásnak, hiszen tulajdonképpen a nemzeti konzultációk mintájára, sőt annál erősebb formában, hiszen itt egy kérdés szerepel olyan papíron, amit nem lehet meghamisítani, minden házszabályra jutottunk. Még nagyobb a tétje ennek a NOS 2025-nek, mint csak Ukrajna tagságának a kérdése, amit láthatóan zárójelben jegyezzük meg, ugye minden fejezetet meg kell nyitni idén, tehát már jönnek azok a hangok, amelyek alátámasztják azt az elhatározottságot, amiről te beszéltél. Kihatással ennek a szuverenitásvédelmi törvényre, az összes többi olyan elemre, például egyébként ugye az LMBTQ kérdésére. Tehát lehet ezt egy olyan szimbolikus szavazásként értékelni, amelynek a hatásai messze túlmutatnak Ukrajna. Ez egészen biztos. Ez egészen biztos. És hát ugye méltánytalanul, hogy elfeledkezünk valakikről. Beszéltünk itt a külföldről finanszírozott újságírókról, médiafelületekről, civil szervezetekről, NGO-k, civil szervezetek, ki hogy hívja. Egy dologról nem beszéltünk, a külföldről finanszírozott politikusokról, ami egyébként sokkal súlyosabb, mint a másik kettő együttvér. Azért 22-ben ennek voltunk a szemtanúi. Ezt ne felejtsük. Dollárok be, euró, ennek azért volt előzménye. Mindig is tudtuk, hogy mi a jobb oldalú adományok. Persze a hőadomákat gyártanak mellé, hogy ezek mikroadományok, meg az olvasói támogatásunk, persze, blablabla. Mindig is tudtuk, hogy a külföldben van a magyar internacionalista baloldal. Tehát a liberális világ az egy globalista, internacionalista világ, és ott mindegy, hogy milyen nemzeti érdek felülírja azt a közös nagy világkép elképzelés. Na de 22-ben szembe jött velünk is a valóság. Tehát amit addig sejtettünk, és hogy mondjam, pletyka szinte mindenki tudta, hogy ezeket külföldről fizetik, az ott volt, ott hevert az asztalunkon. Hát mindenki emlékszik a guruló dollárok. Ugye dollármilliókat kaptak külföldről a politikai ellenfelé. Azóta a helyzet csak sokkal rosszabb lett. Most ugyanaz a modell, csak most már a Trumpék miatt nem dollárok lesznek, hanem eurók, de ugyanaz a modell. Kinéznek egy magyar politikus, lehetőleg megpróbálják baloldaliként, baloldali létére jobb oldalnak beállítani. Hát színezik? Igen. Ma Márkiza is ilyen volt, tehát hetekig erőlködtek rajta, hogy bebizonyítsák, hogy ez tulajdonképpen egy jobb oldali politikus. Csak azért, mert katolikus a vallása, és vannak gyerekei. Most Magyar Péternél is ezzel kísérleteznek, de ugye én tudom, hát egyetem óta ismerem, vesztem le ezt az embert, és ez mindig is egy SZDSZ-es alak volt. Ez egy tőrömetszett liberális, és maga is elmondja egyébként a politikai fogalmatásá az eredetét, így van. A Rangos Katalinnak ő maga is elmondta, hogy ő egy eredeti liberális, semmi gond, de csak a képlet egyszerű, találjunk egy jobb oldalnak feltüntethető embert, tegyünk mögé rengeteg pénzt, médiát, civil szervezeteket, gyilkoljuk közben a szuverenista kormányt, és akkor egyszer csak majd átvesszük a hatalmat, és már is lesz Brüsszel számára egy nagyon szuper kis bábkormány. Ez a faszaterv. Legyen ez most a végszó. Valószínűleg néhány hét vagy hónap múlva folytatjuk majd a következő politikai szezon kezdetén. Kocsis Máté frakcióvezetőnek köszönöm, hogy itt volt velünk a műsorban, és a hallgatóknak pedig, hogy végighallgattak, végignéztek minket. Kövessenek minket, a következő hetekben is újabb témákkal érkezünk.